Szevasztok, én Dave Drejátszó vagyok, egy másfajta videóba szeretnék jelentkezni. Igaz, nem gameplay, de beszeretném mutatni, hogy lényegében hogy csinálom én a videókat, meg esetleg az, hogy hol vagyok én. Hát jó, nem egy room tour lesz ebből, de megnézhetjük azt is, hogy hát nekem itt dupla ajtó van, tehát így kijövök, és hogyha így megfordulok, akkor itt látható a szoba teljes mérete. Nem túl nagy szoba, de azért meg tudom mutatni, hogy nagyjából hol élek én. Hát a szekrényről ne is beszéljünk, fő van pakolva mind a tetejére. Itt is itt legók, anyám meg az én kristályaim meg ilyesmi. Itt ez az ágy, itt keresztbe az ablak alatt, itt van a szekrény is, elektronikai cuccok, de nem ez a lényeg, hanem amit mutatni akarok az, hogy hol gépezek én, hol csinálom én a videókat. Kezdjük a székkel, Bravo XL virulai szék, gázliftes, gamingre nem a legopcionálisabb, de hát amire át szeretném térni, hát igen, ez egy konyhaasztal. Nemrég költöztünk, úgyhogy nem volt még időm fölfúrni a másikat, mert igazából itt vannak a részei, hát igazából szana szét össze-vissza a lakásba, majd egyszer, hogyha lesz időm, akkor főszerelem. Vegyük szemügyre, mit találtuk itt az asztalon. Nekem nem monitorom van, nem is gamer, ez egy 80 centis TV, LG TV, igen, ott van. LG Webos 32LF65 márkájú pontosan. Igazából ötletem sincs, hogy miért ezt választottam, mert nem is én választottam, hanem még annó nagybátyám. Azt mondja, hogy jó lesz a 80 centi, meg a 3D, azt akkor jó leszek vele. 3D-t azóta sem használtam, de 80 centi az azért jó, hogyha van, mert azért jó látni nagyban is a scrap mechanikot is. Most jelenleg a telefonommal veszem fel a videót, úgyhogy ez mit keres itt? Ez a régi LG 6000 A6000-es telefonom, hát ez most így óraként funkcionál nekem, másra nem tudom használni, mert Android 4 van rajta, azt meg nagyon nem tudom használni semmivel, mert az alkalmazások 90%-a már nincsen kompatibilitásban vele, tehát nem tudom használni se. Jó, hívni még lehetne, de hát le lett cserélve szegényes ott. Ő úgy ott van, de igen, egy kombinált fogóval van kitámasztva, mert amúgy igen, elcsúszik. Még egy gyors talpalóba. Egy powerbank, egy gigabájtos matrica, ami az alaplaphoz járt, egy kvarcóra, amiben hát ki kéne cserélnem az elemet, a tévének a távirányítója, egy gép, csak úgy, egy hőmérő, tényleg hány fok van? Mutass csak. Hát 32 talán nem a leghűvösebb, de nem is a legrosszabb. Csarúzókészlet, kontrollerek. Van itt egy PS meg egy Xbox. Az Xboxot nem tudom használni jelenleg, mert hát a vezérlőjét kinyírtam. Nem tudja felismerni a Windows, nem is kapcsol be. Bekapcsolva, mert akkumulátor is raktam bele, de hát ha nem tudom használni, akkor fölösleges. Amúgy miért is mutatom be, hogyha nem is használom. Na mindegy. PS controller, hát ezt a kottitól kaptam kölcsön, tudjam használni géphez, mert telefonhoz, mert hát a gépem az föladta, de majd rátérek. Azért kapta kölcsön, hogy tudjak vele játszani, telefonon, forzáz meg ilyesmi. De azért a játékokhoz jól jön, tehát abban nincsen probléma. Billentyűzet, az egy Genius, hogy lehet olvasni. Hát ezt elmondtam, nem lettem Genius, de mindegy. Nem is gamer billentyűzet, de normálisan lehet használni gamingre is, tehát membrános, hangos, de hát ez van. Nekem megfelel. Kényelmes használni, elég magas a gomb is. Elég mélyen be is megy. Ebben nincsen bajom. Tökéletesen működik 2018 óta, tehát nekem tökéletesen bejön, tehát mondom, ebben nincsen bajom. Az egér az egy A-Forte-s Triple Fire, vagy valami ilyesmi a márkája. DP-t lehet állítani, a színe is mutatja, hogy milyen gyorsan mozog a kurzor. Van rajta oldalsó gombok, vannak rajta oldalsó gombok, ugye előre meg visszagomb, és ott a tripla
Fire gomb. De megnyomok, akkor háromszor kattint. Egy másodpercen belül. Miért látható kettőfejes? Ez kezdett tönkre menni. Hát ahogy látjátok, nincs rajta a törésgátló. Mert hát a törésgátló alatt tört meg a vezeték. És hát úgy voltam vele, hogy ha én megtöröm pontosan 97,8 fokba, akkor még szól a zene rajta. Hát nem csak a zene, hanem a hang. Hülye vagyok. Úgyhogy ja, azt így megfogtam, gyorskötözővel összehajlítottam, és leszedve a hangszóró párnát, meg a hangszórónak a tartóját, nem is, ez egész hangszóróra jött, na mindegy. Leszedtem róla, beraktam a belsejébe, és visszafűztem itt ki a kábelt, ennyi. Csak hát a mikrofonja az úgy nem tökéletesen működik, de hát nem tudom használni, mert nagyon furcsa háttérzaja van. És az lett volna a pót felhallgató, csak hát annak a hangja szar. Tehát így alig lehet vele érteni bármit is, úgyhogy csak a mikrofon miatt használom. És igen, ez hallható az összes gameplay alatt, amit én veszek föl. Az olló az csak egy kellék, hogyha valamit akarok csinálni, vágdosni. Nem magamat, és igen, szemüveges vagyok. 2-es dioptria, ez meg egy szemüveg törlő. Itt a tévé mögött idéglenesen világít egy, hát olyan pixelos lámpa, de hát ez ilyen gyors, hát nem satú, mi ez, gyors szorítóval rögzíthető lámpáról van szó, tehát ez sem nagy kunst. Most világít nekem, és van fény, az nekem most jó. És jelenleg így néz ki a kábelezés hátul. Most térjünk át a lényegre. A gépre. Ezen vágom a videókat, és ezen fut a Scrap Mechanic is, amit szoktatok tőlem látni. A gépház, ez egy Eurocool, ha megtalálom, itt van. Ez egy Eurocool V2X Black. Nem gamer, sima alapirodai gépház. Tehát én nagyon így Winchestereket pakolni is alig lehet benne, de ez lényegtelen. Funkcióját ellátja, benne van minden alkatrész, az a lényeg, nem? Némelyik alkatrésznek a pontos nevét nem tudom, úgyhogy azt képernyőre fogom kiírni. Itt például az alaplapnak, mondjuk azt tudom, hogy gigabyte-os, de hát ja, ott is van. Ott mi? Zoomolj úgy. Ott. Ez is kell kiírnom, mert ott van. 24 pin csatlakozója van, 4 slot RAM-ot tud befogadni. Maximum 7. generációs processzorokat. AMD Crossfire-os, ahol igen, a vakuum nem égett még ki. Akkor mindig elég jó belemenni. Nem akarok közelebb menni, mert elég jó meleget fúj. A processzor az egy i5 6400, automata overclockolós. Nekem hozzá se kell nyúlni, se a volt, se a magok számához, persze hülye vagyok. Na mindegy, nem kell hozzányúlnom, az a lényeg. RAM-ok, 2 darab King Max, meg 2 darab Kingston. King Max 4 gigásak, a Kingstonok pedig 8-ak, tehát összesen van 24 GB RAM-om. A videókártya az egy GTX 1060 Gaming G1 6 GB-os. Egy felújítás után újra itt van. Hát nem is felújításnak számít a ventilátor csere, de amúgy más problémája nem volt. 1 éve később vettem, mint a gépet. Azóta is, most is 2023-ban is kiszolgált, tehát a legtöbb játék elfut rajta, tehát nem tudom szidni, egész erős kártya. A táp az egy Zalman Vattera, és ja, itt térjünk vissza a kontrollerhez, mert ugyanis a régi táp föladta. Egy büdös nagy szerencsém volt, hogy nem tudom, mi volt a szerencsém, mert igazából az egész gép tönkre mehetett volna egy táphiba miatt, de én megúsztam avval, hogy lefagyott és nem kapcsolt be többet a gép. Igen, na mindegy, nem ez a videó lényege. Most van táp, most megy a gép, tehát most tudok játszani, meg videót fölvenni. Hogyha érdekel titeket, hogy mi volt a gépe, vagy mi van jelenleg,
vagyis egy jobban mondva mi volt és van jelenleg, akkor ezt külön videóban elmondhatom, ha akkor szeretnétek. A gépben még található egy CD, DVD író, olvasó, ha megtalálom. Ja, túl közel van a fal. Üzemen kívül van. Lassítja a gépnek az indulását is, meg nem is használom, úgyhogy inkább lehúztam. A következők az adattárolók, hogy mit találtak a gépbe. Itt egy SSD, egy 250 gigás Samsung 850 Evo. Sémán a Windows-t akartam fölgyorsítani vele, meg a bootolást. Más nem is van benne a gépben, csak a Windows van rajta. Ezeken kívül, hülye vagyok, ezen kívül találtam 2 Winchester még, egy Western Digital Red 4 terres, és egy Western Digital Blue 1 terres. Igen, mondtam, ez egy irodai gép, és hogy a ventilátor elférjen, és hogy az alsó ventilátor elférjen, Kottival fúrógéppel szépen kivettük az alsó Winchester tartót, mert nem használtam. Tehát akkor még nem volt úgy használatban, meg itt voltak fönt a Winchesterek, csak nem tudom, hogy milyen pozícióban. Meg hogyha még egyszer személyre veszik a kis aranyost, akkor ugye itt van az első ventilátor, aminek van egy porszűrője itt. Oda hátul be van rakva egy videokártya alá, szépen ne szívja levegőt, meg itt van az alap. Hát már nem gyári, de hátsó ventilátor. Meg ugye a pocitnyűtő, de igaz gyári, de teszi a dolgát. Teszi a dolgát. Ugye mindegyik teszi a dolgát. Ja, és a ventilátorok zaja az még nem a maximum, tehát ennél még hangosabb is tud lenni a gép, csak nem szükséges, mert így is tök jók a hőfokok, a tuszba sem be van állítva. Mivel egész jó meleget csinál, úgyhogy inkább ezt visszarakom, és nem akarom, hogy fűtse a lábamat. Na de jó, vaskacok. Én csak ennyit szerettem volna megmutatni, hogy miféleképpen készülnek a videók. Meg egyrészt ez egy ilyen teszt is, hogy ilyen valóságban lévő dolgok, meg egy ilyen bemutató videók hogy tetszenek nektek, és hogyha bejön és szeretnétek, akkor tudok még csinálni ilyen videókat. D2 Cooltól és Kottitól nem vállatok ilyen bemutató videók, mert nem úgy áll a helyzet, hogy be tudják mutatni a dolgaikat. Scorluggal úgy áll a helyzet, hogyha ez a videó jól teljesít, akkor ő is bemutatja a setupját. Majd találkozunk egy gameplay videóban, reméljük. Úgyhogy én Dave Delejátszó voltam. Szevasztok!